Kurci Mátyás vagyok, Kelowna Kanadából. És a versem három madár Petőfi Sándor. Három madár van, akit szeretek, három madárra mondok éneket. Ha oly szép lenne, rólok énekem, amíg nagyon én őket szeretem. Amennyi boldogságot, örömet ezen madarak nékem szerzene. Az első madár egy kis színege, nem sérti ötöténnek a hidege, nem háborítja őt semmi vész, télben, viharban vígan fütyű rész. Végran ugrál a száraz ágakon, mint a pillangó virágokon. Ugrál, mikét a gyermek gondolan, jön és megyen, máshol van untalan. Alig képes kísérni őt a szem, kedélyed a cinege kedvesen. A második madár egy csalogány, elrejtve él a lombok alkonyán. Más ottan, nem látja más ottan, és mást ő se lát, kis fész ki neki az egész világ. Ebben dalogat, és a dalolni kezd, elfolyt az alkony, minden némül nesz, hogy meg ne háborítsa énekét, hogy gyönyörködjék a föld és az ég, gyönyörködjék e dalban, ami nő, hozzánk csak legszebb álmainkban nyő, amely minden hangja eltemet, egy bánatot és szül egy örömet, mert mindegyik hang egy szent szerelem, kedélyed a ez a csalogány a szíved kedvesen. A harmadik madár egy ifjú sas, szárnya röpte merész és magas. A villámokkal egy tanyán lakik, és tekintetét felküldi a napig. Nyugodt időben alszik, elvonul, de ha vihar jön és üvölt, vadul. Fölébred a sas szendergéseiből, és a viharnak karjaiba dől, és vinni hagyja magát általan, mint viszi a lovast a paripa. Rémítő bátran, szörnyű sebesen, ez a sas a te lelked kedvesen. Kedély egy gyermek, szíved asszony, és a lelked férfi, te csodás mesés teremtmény. És én valóban nem tudom, hogy mi több, szerelem vagy csodálatom.